Egyet. Kedden tartotta 37. rendesülését a városi képviselőtestület. Rendkívülisége a helyszínben volt, ugyanis kihelyezett ülést tartottak Bodolóban. Első hivatalos pont a főellenőr választás volt. 3 jelentkező közül a meghallgatás után titkos szavazással döntöttek a városatyák. Lucskai Magdaléna és Derján Marcell egyforma számú szavazatot kapott, így szükség volt egy második körre is. Végül 6-5 arányban a kassai illetőségű Lucskai Magdaléna lett a nyerő, és lett a város főellenőre, aki egyébként egy időszakban már betöltötte ezt a funkciót. A polgármester március 18-a óta eltelt időszak tevékenységéről számolt be. A teljes beszámoló a www.moldava.sk internetes honlapon is olvasható. Elsősorban a hivatalos útjai, a város új fejlesztései, lehetőségei, de az árvízi kárfelmérés is részét képezte a tájékoztatónak. Őt a városi rendőrparancsnok követte, aki az eltelt időszak kihágásainak, illetve bűnügyeinek kivonatát ismertette. Verekedések, lopások, erőszakoskodás, azaz a szokásos paletta, összességében 184 eset. Valamint azt is megtudhattuk, hogy mintegy 39 kóborkutyát fogtak be és altattak el. A képviselői interpellációk elsősorban a városi zöld, az utak, játszóterek helyzete felé irányultak, de téma volt a választási plakátok elhelyezése is. A bodolói lakosok kérdéseiben szintén az utak, sáncok karbantartása, de a focipályát használó romák rendbontásai is szerepeltek. Értékelték az első negyedéves költségvetés teljesítést, és megemelték 4.761.000 euróval, ugyanis a nyertes projektekből 3.861.000 euró érkezett ez éven a városba, valamint 900.000 euró hitelt is felvettek. Elfogadták a kiegyenlített költségvetést, ami 11.750.000 euró. A projektekből beérkező pénz lakosra lebontva 420 euró, az állam a lecsökkentett részadókkal 216 euróval rövidítette meg Szepsit lakosonként, de a magas bevételek miatt ezt a város nem annyira érzi meg, és egy rendkívül jó költségvetést tudott felállítani a gazdasági válság ellenére is. Elfogadták a 2009-es költségvetés program teljesítését és a 2010-es javaslatot is, amiből kitűnik, hogy legnagyobb költségek az oktatásügybe mentek, mintegy 45%, például a város közbiztonsága 5%-ot emésztett fel. Az iskolák felújítása miatt a 2010-es költségvetési program szerkezetbe a tanügy a 60%-ot is eléri majd. Elfogadták, hogy a 2 Csehszlovák Hadsereg utcai iskola projektből történő felújításán túl iskolánként mintegy 60-70 ezer eurós költséggel a központi fűtést is felújítják. Közvilágítási rekonstrukciós pályázat beadását is elfogadták, amit a gazdasági minisztériumban nyújtanak be 250 ezer euró magasságában. Az önrész 12.500 eurót tesz ki. Továbbiakban elfogadtak telekeladásokat, bizottságok kiegészítését, egyszeri pénzjutalmakat városi szervezeteknek, de egy 5000 eurós segélyt is megszavaztak Edelény partnerváros árvízkárosultjainak. Jóváhagyták a városi díjazottak névsorát, mely díjak átadására a Szepsi Napok ünnepi képviselőtestületi ülésén kerül sor. Tudomásul vették még a Víz és Élet non-profit szervezet gazdasági beszámolóját, valamint a közérdek védelmére létrehozott bizottság beszámolóját is, és elfogadták a képviselők és bizottsági tagok jutalmazását. Az ülésen 11 képviselő vett részt.